A Karcagért Közalapítvány 1996 óta működik városunkban. A város akkori polgármestere, dr. Fazekas Sándor, jelenleg országgyűlési képviselő alapította meg. Működésének célja a közutakon történő biztonságos közlekedés fejlesztése, a környezetvédelem, a műemlékvédelem. Az alapítvány ebben az évben is megrendezi a nagy múltra visszatekintő jótékonysági eseményét, a Karcagért közéleti bált, melynek bevételét Karcagváros önkormányzatával egyeztetve olyan fejlesztésekre fordítja, ami elősegíti településünk fejlődését. A kerékpárutak fejlesztésébe, kialakításába is nagyon nagy szerepet játszott a Karcagért Alapítvány, de hozzátehetném a kerékpárutat, ami a Berekfürdőbe megy, a kerékpárút, ami Kisőszárási úton kezdődik és egész a Kutatóintézetig tart, annak a felújításában, kialakításában is részt vettünk, de megemlíthetném, ami elég fontos, úgy gondolom, a múzeumpark kerítésének a kialakítása, ebben is a Karcagért Alapítvány segített. Mindig természetesen attól függően, hogy milyen lehetőségünk van anyagilag a támogatásra. Ünnepek alatt a közvilágításnál, a díszkivilágításnál is segítséget nyújtott az alapítvány. A Dériné Művelődési Központ és Városi Könyvtárral is remek kapcsolatot ápol az alapítvány. Itt is számos felújítás, fejlesztés megvalósításában segítkeztek. A díszterem parkettájának felújításánál, a légkondicionáló berendezések felszerelésében és működtetésében és székek vásárlásában is segítette az alapítvány az intézményt. A bárra városunk közéleti szereplői mellett más városok vezetői és vállalkozók is meghívást kaptak. A rendezvény megszervezése pedig már hónapokkal ezelőtt elkezdődött. Tudtuk meg Kunné Nánási Mónikától, az eseménynek helyt adó Dériné Művelődési Központ vezetőjétől. Jó pár hónappal ezelőtt kezdtük meg a Karcagért Közalapítvány elnökével, dr. Temesvári Tamás főorvos úrral a december 7-én megvalósuló közéleti bálnak a szervezését, hiszen nagyon sok olyan dolog volt, amit előzetesen le kellett, hogy egyeztessünk, illetve megállapodásra kellett, hogy jussunk a dolgokban. Ezt követően elkészültek a meghívók, amelyeket Karcagváros polgármestere, illetve az alapítvány elnöke írt alá, és ezek már most kiküldésre is kerültek. És most jelen pillanatban abban a fázisban vagyunk, amikor várjuk a visszajelzéseket. November 15-ig van lehetősége mindenkinek visszajelezni, hogy részt tud-e venni ezen a jótékonysági esten, és ezt követően pedig már majd azt mondhatom, hogy célegyenesbe fordul a bálnak a szervezése, hiszen ezt követően már a teremberendezés, aznap esti menü, amit már egyébként összeállított nekünk az SNKFT, annak a megrendelése, illetve maga az est levezénylése lesz a fő feladatunk. Kunné Nánási Mónika hozzátette, hogy az elmúlt időszakban látványos átalakuláson ment keresztül a bálnak ezúttal is helytadó díszterem, de szeretnék tovább szépíteni a helyszínt egy lángmentesített drapériával. Ebben az évben a báli bevétel a Dériné Művelődési Központ második emeleti dísztermének, ahol jelen pillanatban is állunk, a színpadon található lángmentesített, illetve a színpadra felhelyezendő lángmentesített függöny megvásárlására szeretnénk fordítani a báli bevételt, hiszen az elmúlt hónapokban Karcagváros önkormányzatának köszönhetően a költségvetésen kívüli más forrásból sikerült az elektromos hálózatot felújítanunk itt a második emeleti díszteremben, illetve hosszú évek után végre sikerült egy teljes körű festést megvalósítani itt a teremben, és ahogy látni is lehet, elkészültek az új fényáteresztő függönyeink, amelyek már felhelyezésre kerültek, és most szeretnénk, ha még tovább tudnánk szépíteni a termünket, és ebben az a legfontosabb, hogy elkészüljön a színpadon a lángmentesített drapéria is. December 7-én tehát ismét megrendezésre kerül a közéleti bál. Az est folyamán tombola sorsolás, finom vacsora és hangulatos zene vár a közel 200 főre, akit meghívtak a szervezők.